Nézd meg kisfilmünket! Ebben megmutatjuk, mit és hogyan tanulhatsz nálunk az Eventus Művészeti Középiskolában. Intézményünkben úgynevezett párhuzamos képzés zajlik, mely azt jelenti, hogy egyszerre tanulunk közismereti és szakmai tantárgyakat. Így tanulmányaink befejezése után érettségi és szakvizsgát is teszünk. A művészeti képzés során elméleti és gyakorlati ismereteket szerzünk tanáraink segítségével. Az alapképzésben magas óraszámban tanulunk rajzfestészetet, művészettörténetet, népművészetet, kreatív tervezést és egyéb szakmához tartozó tárgyakat. A rajzfestészetet műtermekben, csoportbontásban tanuló készségeinknek, képességeinek megfelelően, folyamatos tanári segítséggel. Változatos feladatokon keresztül ismerkedtünk meg a tárgykultúra, a képzőművészet és a vizuális kultúra területeivel. Intézményünkben az alapképzés teljesítése után szakirányok közül választhatunk a 10. évfolyamon. A választott szakon szakirányú elméleti és gyakorlati ismeretanyagot szerzünk. Bemutatom a választható szakirányokat. A grafikus képgrafikus szakon a művészi grafika ma is alkalmazott hagyományos és modern sokszorosító technikáit tanuljuk meg. Ezen a szakon is kisebb csoportokba szerveződve végezzük a műhelyi munkát. Megtanulunk bánni a különböző festékekkel, oldószerekkel, a munkánkat segítő eszközökkel. El kell sajátítanunk ezen a szakon a grafikai és nyomdaipari tervezést és az ezzel összefüggésben lévő nyomdászat alapjait. A szakképesítés megszerzése után felsőoktatásban folytathatod a tanulmányaidat. A legnépszerűbb a mozgókép animációkészítő szak, ahol megtanuljuk szakszerűen használni a mozgó, videó, rajzfilm, számítógépes animáció területén alkalmazott számítógépes kép és hangkezelő programokat. Elsajátítjuk a mozgókép és az animációkészítés alapjait, amivel a szakvizsga teljesítése után megnyílik a továbbtanulás és a munkavállalás lehetősége az animációs stúdiókban.
alkalmazott grafikus szakon olyan elméleti és gyakorlati ismereteket kell elsajátítani, amelyek képessé teszik a diákokat reklámgrafikai, tervezőgrafikai termékek megtervezésére és kivitelezésére. Itt is kisebb csoportokban készítjük terveinket, figyelembe véve a napjainkra jellemző piaci igényeket. Megtanuljuk a kivitelezés szervezésének szakmai kritériumait. Ha a tehetség megfelelő szorgalommal párosul, művészeti főiskolákon, egyetemeken tovább lehet bővíteni a nálunk szerzett tudást. Ha felkeltettük érdeklődésedet, látogassál hozzánk!